Idén tavasszal a vidéki stúdió stábjával ellátogattunk Kalocsára, hogy betekintsünk, milyen sportokból tudnak választani a sportolni vágyó fiatalok. 3 népszerű edzésre mentünk el, ahol megkérdeztük a sportolókat és edzőiket saját sportágukról. Elsőként a Gézenguz utánpótlás kézilabda egyesületénél jártunk, ahol Buzogány Szabolcs edző mesélt csapatáról. Ezt követően egy játékos adott rövid interjút stábunknak. Az előbb láttuk a lelkes gyerekeket az edzésen. Mióta létezik ez az egyesület? Hát, ha jól tudom, én egy fél éve vagyok az egyesületnél, 6-7 hónapja, de az egyesület már 3 éve létezik. Ez a 3. évünk, igen, talán. Honnan jön ez a szeretet a kézilabda iránt? Esetleg te is kézilabdáztál korábban? Hát az én részemről igen, én is 8-9 éves korom óta kézilabdázom. Eljutottam, felnőtt játékos is voltam, innen testnevelési egyetemet végeztem, kézlabda irányba tanultam tovább, és testnevelőtanárként dolgoztam, lett egy kézlabdaedző. Tehát gyakorlatilag a testnevelési egyetem elvégzése óta kézlabdával foglalkozom, és tanárként dolgozom. A gyerekek edzése hogy folyik? Mondjuk milyen kortól meddig? Hát nálunk az egyesületnél az úgy működik, hogy a 4 kalocsai általános iskolában a gyerekek már elkezdenek 6-7-8 éves korban szivacs kézilabdával gyakorolni, megismerkedni a kézilabda rejtelmeivel, mondjuk így, és amikor 10 évesek lesznek, gyakorlatilag átjönnek hozzánk, és a mi egyesületünk keretén belül központi edzés van, ugye Kalocsán, a 4 általános iskolából ide jönnek a gyerekek hozzánk. Mindeddig a testnevelőtanárok irányítása alatt szivacskézlabdáznak, ahogy mondtam, napközi ideje alatt, tehát gyakorlatilag az iskola keretén belül. Nagyobb eseményeken, versenyeken részt vesztek? Természetesen a kis gyerekektől kezdve a szivacskézlabdásokkal indítva megmérethetjük őket az országos versenyeken, ekkor összegyűjtjük a gyerekeket minden iskolából, egy válogatottat csinálunk, azzal indulunk az országos versenyeken, a hivatalos országos a Magyar Kézilabda Szövetség hivatalos versenyein és a felkészülési tornákon. Az egyel idősebbek, ugye, akik már nálunk kézilabdáznak, azok szintén az országos kézilabdában és a felkészülési versenyeken részt vesznek. Gyakorlatilag amihova el tudunk menni, megragadjuk a lehetőséget és elmegyünk. Büszkék lehetünk rájuk? Jó eredményeket érnek el? Büszkék lehetünk rájuk, jó eredményeket értek el. Mind szivacs kézilabdában, mind a nagyobbak, mind a legnagyobbak, új a fiúk, új a lányok. A megyében kimondottan jó eredményeket értünk el. Kikacsingattunk a megyéből, erősebb csapatok, Debrecenben voltunk tornán, Budapesten voltunk tornán, most jöttünk egy szentesi csongrádi kézilabda tornáról, ahol sokkal keményebb csapatokkal találkoztunk, tisztességesen helytált mindenki, úgy lányok, úgy fiúk, ebből tanulnak a gyerekek, mi is látjuk, hogy hol állunk, miben kellene javulni, mit kellene tanítani, mit kellene csinálni, hogyan tudunk felzárkózni az erősebb csapatok mellé, vagy esetleg föléjük kerekedni. Hogy gondolod, elég népszerű ez a sport, vagy lehetne népszerűbb is a környéken? Hát én úgy gondolom, hogy elég népszerű ez a sport. Sok gyerek jár hozzánk. Hát ugye Kalocsa kisváros, sok sportegyesület van, sok sportág próbálja a gyerekeket vonzani. Ezért nyilván, hogy még több lehetne kézlabdánál is, de hát meg vagyunk elégedve, azért jönnek a gyerekek. Na, köszönjük szépen, sok sikert a továbbiakban. Köszönjük szépen, mi is köszönjük. Csongi, elárulnál nekünk, hogy mióta kézilabdázol? Most lesz 3. év. És szereted ezt csinálni? Igen, szeretem, jó sportnak találom. Jártok versenyekre, nagyobb eseményekre? Igen, hát minden évben van az Erima kupa, meg a Diák Olimpia. Jó eredményekkel tértek haza? Hát igen, általában jó van. Sérülésed volt már valamikor? Hát ilyen kisebb, olyan nagy még nem. Szóval nem hátráltatott a játékban. Igen. A jövőben tervezed ezt folytatni? Igen, remélem. Esetleg hagysz helyet más sportnak is, vagy csak ennek élsz? Hát csak ennek is. Csak ennek, ez nagyon bejött neked. Igen. Esetleg gondolkodtál már azon, hogy profi szinten esetleg? Hát remélem kijutok oda. Köszönjük, hogy válaszoltál, sok sikert a továbbiakban. Köszönjük.
Betekintést nyertünk a Kalocsai Sportegyesület torna szakosztályának edzésére is, ahol a fiatalok megmutatták tehetségüket. Olyan különféle gyakorlatokat láthattunk, amik az edzés menetét színesítették, többek között a gerendán, talajon és gyűrűn végzett mozdulatok. I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget. But between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. Now I know that I'm not all that you got. I guess that I just thought maybe we could find new ways to fall apart. But our friends are back, so let's raise it down. 'Cause I found someone to carry me home tonight. We are young, so végezetül egy extrémebb sportágat mutatunk be, ahol a fájdalomtűrőképesség, a kitartás és a küzdőszellem kulcsfontosságú szerepet játszanak. Az említett sportágat a küzdősportok között tartják számon, ami nem más, mint az MMA, vagyis kevert harcművészet, közismertebb nevén ketrecharc. A Kalocsai Küzdősport és Földharc Egyesület edzésén jártunk, ahol rövid bemutatót tartottak nekünk, majd stábunk tagjai is ízelítőt kaptak az edzésből. Két kitartó sportoló mesélt a küzdősport alatt szerzett élményeiről, tapasztalatairól. Az átlag vélekedés az, hogy az MMA nem egy nőies sport. Hogy ezt választottad? Tényes, hogy nem túl nőies, és általában, hogyha az embernek van egy-két vér aláfutása, meg társai, akkor nem az elsődleges dolog az, ami eszébe jut az embernek, hogy hú, hogy milyen szép, vagy így, meg társai. Elsősorban azért választottam, mert szerintem fontos maga az önvédelem, meg az is, hogy az ember le tudja vezetni a stresszt, mert akármilyen fiatal az illető, mindig valamilyen stressz behatás éri igazából, úgyhogy e szempontból is teljesen jó, plusz ad egy bizonyos önkontrollt. Volt már rá például, hogy kellett használnod például önvédelemre? Volt, sajnos, már több alkalommal is. Hát a meglepetés ereje szerintem az, ami a támadót meglepi, hogy hoppá, az illető egy kicsit nagyobbat tud ütni, mint várta, vagy egy kicsit fifikásabb. Ez jó dolog szerintem. Szeretnél a jövőben is ezzel foglalkozni, vagy esetleg valamilyen más irányba kacsingatsz? Az igazság az, hogy a hosszú távú terveim között is szerepel maga a sportolás, ez jelentheti magát az MMA-t is, vagy bármilyen más sportot, egy kicsit nőiesebb sportokat is. Az eredeti felállás az, hogy jelenleg kozmetikusnak tanulok, ez a B-terv igazából, az A-terv meg az, hogy valamilyen szinten sporttal foglalkozni, akár mint személyedző, akár testnevelő tanár, bármi, csak emberekkel. Volt már komolyabb sérülésed? Hát egy földharc alkalmával az elefem kb. 20 kilóval nagyobb volt, mint én, és ahogy jött fel a pozícióval, hát igazából a bordáimra sikerült pont a testsúlyát helyezni a térnével. Az egy kicsit fájdalmas volt, de a lila foltok azok felmúlnak, meg az izomnázis idővel túlélhető szerintem. Mióta űzöd ezt a sportot? Hát én 5,5 éve kezdtem el ezzel a sporttal foglalkozni, és azóta szerves részét képezi a mindennapjaimnak, meg az életemnek, úgyhogy viszonylag régóta, tehát ebben a műfajban 5,5 év az azért már egész jónak számít szerintem. Szóval ezt úgy is érthetjük, hogy ennek rendelted alá az életedet?
Hát fiatal voltam még, ugye elég fiatal, 16 éves, amikor ezt elkezdtem, és én rögtön beleszerettem, előtte egy csomó sportot kipróbáltam. Valahogy annyira megfogott, hogy hát még mindig ennek a rabja vagyok szerintem. Vannak olyan eredmények, amire büszke vagy? Hát szerintem a legelső meccsemre vagyok a legbüszkébb, amikor igazából elmertem menni, gyakorlatilag ez 3,5-4 éve volt, amikor elmertem menni egy versenyre, és azt mertem mondani, hogy igen, és akkor én most kiállok, és azóta igazából már 12 hivatalos mérkőzésem volt ez alatt a 3 év alatt, ami nem olyan sok, de azért mindegyik egy nagy csata volt, én úgy gondolom. Voltak olyan bajnokságok, ahol elsőként, másodikért sikerült végeznem, hívtak gálákra, és ott is vannak győzelmeim, úgyhogy elég tartalmas volt szerintem. Voltak komolyabb sérüléseid? Hát amikor elkezd az ember versenyezni, szerintem elkerülhetetlen, ugye, hogy komolyabb sérülést szerezzen. Igazából törések, orrtörés, bordatörés, de az úzódások, ficamok, a húzódások azok így, ugye a versenyek során azok így állandóak szerintem. Igazából edzések során nem is az a veszélyes, hogy valaki megüti a másikat annyira, hogy valami baja legyen, vagy eltörjön valamilyen, hanem maga a fizikai része, hogy annyira elfáradsz, hogy annyira fáradtak lesznek az izmaid, és másnap olyan izomlázad van, hogy azt szerintem, amit nehezebb így az edzések során leküzdeni. Versenyek után meg természetesen ott vannak a pofonok, amiket ugye kiálltál. Milyen terveid vannak a jövőben? Én mindenképpen szeretném ezt a sportot folytatni, majd minél több versenyen részt venni még, ugye amíg fiatal vagyok és bírom. Utána pedig, mint majd edző, szeretném majd ezt továbbadni a következő generációnak. Akkor sok sikert kívánunk! Köszönöm szépen! The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. My secret side I keep hid under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. Cause if I let him out, he'll tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. It's hiding in the dark, its teeth are razor sharp. There's no escape for me, it wants my soul, it wants my heart. No one can hear me scream, maybe it's just a dream. Maybe it's inside of me. Stop this monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I'm gonna lose control, it's something radical. I must confess that I feel like a monster. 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 I feel like a monster.
They're out in the open.